Érezte már úgy, hogy mosógépének kellemetlen szaga van? Néha közvetlenül a mosás befejezése után is. Ez elbizonytalaníthatja abban, hogy a mosott ruhái valóban higiénikusak és tiszták lettek. Minden mosás után kosz és vegyszermaradványok rakódnak le a mosógépében. A korokozók elszaporodhatnak, különösen akkor, ha alacsony hőmérsékleten mos, ez pedig rossz szagok kialakulásához vezet. A Dr. Beckmann Hygiene mosógép tisztítópor hatékonyan oldja meg ezt a problémát. Csak öntse a tisztítóport közvetlenül az üres mosógép dobba, majd indítson el egy gyakran használt programot, legalább 60 fokon vegyszerek és ruhanemük nélkül. A mosógépe belseje higiénikus és tiszta lesz, a kellemetlen szagok okozó maradványok pedig eltűnnek. Most már biztos lehet benne, hogy a következő mosás után ruhái higiénikusan tiszták és friss illatúak lesznek. Higiénikus tisztaság a kellemetlen szagok helyett. És mindez a Dr. Beckmann Hygiene mosógép tisztítópornak köszönhető.